Nagyon vicces, mert nem csak a támadóink közül sokan nem olvasták a könyvet, hanem azok sem, akik mellénk álltak. Amikor Edith mondta, hogy duró-durra ledarálta a könyvet, én azt hittem, hogy végigolvasta nagyon gyorsan, és sokat kommentelt hozzá. Egy-két napba telt, hogy nem, tényleg bedarálta. Szeptember második felében jelent meg a Meseország mindenkié című könyv, amiről azt terjedt el, hogy homoszexuális propaganda gyerekeknek. A hír hallatára aláírásgyűjtés indult a könyv ellen, egy sajtótájékoztatón ledarálták, miközben rengetegen ki is álltak mellette. Leültünk beszélgetni a könyv szerkesztőjével és két meseíróval, hogy mit szólnak a hisztériához. Engem megrázott a botrány, tehát amikor pénteken találkoztam a hírekkel, hogy ledarálták a könyvet, meg a történetemből láttam kiemelt részeket ilyen gyűlölködő oldalon, az rendkívül rosszul esett, mert annyi munkát tettem bele ebbe a történetbe, és ehhez képest mások kiragadnak mondatokat és gyűlölködésre használják, és az nagyon rosszul esett. Nem volt provokatív célunk vele, egyszerűen azt akartuk, hogy a sok-sok másfajta mesekönyv között egy ilyen is kapjon helyet. Az én mesém az Erre volt királykisasszony, ugye ez egy létező népmesének az átdolgozása. Ugye egy herceg meg akar menteni egy királykisasszony, de rájön, hogy a királykisasszonyt egyáltalán nem kell megmenteni, hanem inkább hozzá csatlakozik ahhoz az éles stílushoz, amit a királykisasszony választott. Hát a királykisasszonyt azt például a aszexuálisnak és a romantikusnak alkottam meg. Ők egy olyan kisebbség, akik viszonylag keveset szerepelnek így médiában, úgyhogy fontosnak tartottam, hogy szerepeltessek egy ilyen karaktert, aki nem kíván romantikus kapcsolatba, meg szexuális kapcsolatba lépni senkivel. Ugye a herceg pedig nem bináris nemi identitású, tehát hogy jól érzi magát fiúruhákba és lányruhákba is, keveri ezeket a fiús-lányos tevékenységeket is, és ő felszabadulásként éli meg, hogy a sárkánnyal meg a királykisasszonnyal együtt élhet. Az ötlet a Labriszl Egyesülettől jött, ők kerestek meg engem azzal, hogy lenne kedvem részt venni egy olyan mesekönyv készítésében, ami kisebbségekről szól, vagy marginalizált, stigmatizált helyzetben élő emberekről szól. Amatőr szerzőket kerestünk, vagy olyanokat, akik még nem publikáltak, és olyan meséket vártunk tőlük, amelyekben klasszikus meséket, gyerekek által ismert történeteket feldolgoznak, olyan szereplők bevonásával, akik kisebbséghez tartoznak, vagy az említett marginalizált, stigmatizált helyzetben élők. Közel 100 pályamű érkezett, ezeket sokszor szülők írták, pedagógusok írták, rengeteg tanár pályázott, és azon csodálkoztunk a legjobban, hogy az túlzás, hogy mindegyik, de a legtöbb történetnél azt éreztük, hogy személyes indítatású. Esetemben leképezi így a szülői elfogadás miatti küzdelmet. Ezt a mese megírása után vettem észre, hogy hát ez elég személyes lett. Az eredeti ötletünk az volt, hogy mindenféle kisebbségi helyzetben levő szereplőket mutassunk be, azt, hogy ők is hasonló meseutakat járnak be, mint a többi ismert mese szereplője, csak különböző dolgokban mások. Akár a bőrszínük, akár a vallásuk, a kultúrájuk, a nemi identitásuk. Vannak benne örökbefogadott gyerekek, vannak csonka családban élők. Kisebbségek közül pedig megjelennek több mesében a cigányok, az idősek, a betegek problémáival foglalkozó meséket találunk benne. Olyan téma nem volt, amivel azt mondtuk, hogy nem kellene foglalkozni, inkább azt láttuk, hogy nem megfelelőképpen nyúlnak egy-egy kérdéshez. Tehát például pont a sztereotípiákat emelik ki, erősítik meg, vagy nem veszik elég komolyan az adott problémát. Például ezért nem jelentek meg benne bevándorlók, vagy muszlimok, vagy határon túliak. Szerettük volna, ha ők is megjelennek benne. És nem ez volt a kiinduló pontunk, hogy szülessen egy mesekönyv, ami melegségről szól, vagy LMBTQ témákról. Ugye ezt bármilyen formában propagáljuk, vagy erre neveljük a gyerekeket, már a felvetés is igazából vicces, mert erre nem lehet nevelni gyerekeket, ebben az ember vagy beleszületik, vagy nem. Én leszbikus vagyok, én erre körülbelül középiskolába jöttem rá. Nekem annyit segíthetett volna, hogy erre hamarabb rájövök, amire viszont gondolok, hogy ez nem csak a gyerekeknek van ez a mesekönyv szerintem, hanem inkább a szülőknek is. Tehát nagyon sok azért, például az én mesém is ugye a transzneműségről egy relatíve bevezető történet megmagyarázza, tehát szerintem a szülő is tudna tanulni belőle, főleg ha tényleg semmi
ismerete nincs még ezekben a témákban, és én például azt tudom még elképzelni, hogy ha anyukám is ilyen könyvet olvasott volna, nekem az rá is hatott volna, és ő is elfogadóbb lehetett volna. És hát mennyivel egyszerűbb lett volna nekem is például, hogyha már gyerekkoromban olvasok ilyen könyvet. És akkor ugye amiért szerintem nagy negatív visszhangja is lehet, ugye ez a tudatlan elképzelés, hogy meleg lesz a gyerek tőle, ami természetesen teljes hülyeség. A szerzők közt is volt több olyan, akin a könyv megjelenése előtt már láttuk, hogy nem az a típus, aki szeret szerepelni, vagy aki majd bírja a támadásokat, egy kicsit aggódtunk is miattuk. De azt látom, hogy mindenki, még az is, aki félt közülünk, most nagyon örül. Igazából most rengeteg feladatunk lett, és csomó energiát kapunk az emberektől. Én csak pozitív visszajelzéseket kaptam, tehát ebben benne van, hogy én annyira nem is kerestem a negatív kommenteket, nem tudom, léteznek-e valahol az interneten, engem nem értek el. A többi negatív, ugye... Ezért azok a negatív cikkek elértek? A negatív cikk eljut, csak az nem személyesen ellenem van, egyébként azokon csak jót nevetek. Az ismerőseim, a családom, testvéreim mind nagyon pozitívan állnak hozzá, úgyhogy páran kaptak is tiszteletpéldányt, úgyhogy mindenki nagyon kedves. Most még a kollégáink is mondták, hogy szeretnének dedikált példányt. Tehát tulajdonképpen pozitívan értékelitek ezt a botrányt? Abszolút. Hát azt hiszem, hogy olyan jól jöttünk ki ebből, amennyire el sem tudtuk képzelni, hogy ennyi emberhez eljut végre a mondani való. Még az 1500 példányt is nagyon félve kértük a nyomdától, úgy gondoltuk, hogy nagyon kevés embert fog érdekelni. Nem tudtuk majd, hol fognak róla vajon írni cikket. Nagyon vicces, mert nem csak a támadóink közül sokan nem olvasták a könyvet, hanem azok sem, akik mellénk álltak. Tehát igazából nem is a könyv a téma, nem a konkrét mesékről beszélnek, nem arról, hogy mi hogyan jelenik meg benne, jól, helyesen-e vagy tévesen, hanem erről a jelenségről beszélnek. Hát a vihart én úgy gondolom, hogy az okozta, hogy ez egy mesekönyv. Tehát ha ez egy sima felnőtteknek szóló novellás kötet lett volna, akkor én úgy gondolom, hogy túllépnek rajta könnyedén, viszont így úgy érzik, hogy a gyermekeket akarjuk megrontani. Pedig nyilván a valós cél az a tájékoztatás, hogy bekerüljenek bizonyos témák, mint az aszexualitás, transzneműség már így kiskorban a tudatba, hogy ez létezik, és hogy a gyerekek se bántsák egymást, és elfogadóak legyenek. Nyugaton rengeteg ilyen gyerekkönyv létezik, nekem is megvan otthon jó pár. Ők is átmentek ezen az úristen, mi lesz a gyerekekkel szakaszon, de már rég túl vannak rajta. Például a skandinávoknál nagyon népszerű a téma, ott már egészen mainstream. Tulajdonképpen bármelyik könyvben megjelenhet mellék vagy főszereplőként is egy LMBTQ szereplő. És talán eljött az ideje annak, hogy végre Magyarországon is megjelen egy olyan könyv, egy mesekönyv, amiben nem csak a többségi társadalom szereplői kapnak helyet, hanem mindenki más. Úgy gondolom, hogy nem a könyv generált egy problémát, hanem a könyv csak rámutatott valamire, ami nagyon is jelen van a társadalomban, amiről nem igazán beszélünk, de ott volt a feszültség. Igazából ez csak egy katalizátor volt, úgy érzem. Leszbikusként. Hát jelent is nehézségeket a mindennapi életben, meg nem is. Tehát a mindennapokban ugyanúgy járok dolgozni, ugyanúgy el vagyok a haverjaimmal, tehát ilyen probléma nincs. Inkább a kilátástalan jövő az, ami engem nagyon nyomaszt. Tehát, hogy én itt, ha találok is magamnak egy partnert, akkor ki tudja, mennyire lehetünk publikusan együtt, házasodni természetesen nem lehet. Én nagyon szeretnék gyerekeket, azt is egyre jobban nehezítik, ugye az adoptációt. Tehát én a jövőmet nem látom, és ilyen értelemben a mindennapjaimban nem érzem magam bezárva, de az életemben igen. És szeretném, hogy ez megváltozzon, és nagyon aggódok, hogy ez az én fiatalságom alatt nem fog. Elindult a Telex YouTube csatornája. Ha szeretnél még ilyen videókat nézni, iratkozz fel!